Petőfi Sándor. Nem csoda, ha újra élek. Nem csoda, ha újra élek, mert hisz újra láttam őt. Visszaszállt belém a lélek, eszmélek, mint azelőtt. Kín s reménység kebelemben újra fáklyát gyújtanak, és e fénynél e teremben kergetőznek, játszanak. Tudni most csak azt szeretném, mi volt-e találkozás? Csak azon tűnődik elmém, véletlen vagy számítás. Ó, e jányka oly rejtélyes, szíve olyan mély folyam, hogy szemem bármilyen éles, néz beléje hasztalan. Rejtély vagy te, jányka, nékem, s állsz megfejthetetlenül. Kárhozatom, üdvességem, egyik a kettő közül. Ó, de melyik? Törhetetlen lánc körülem e titok. Vonna már el sorsom innen, és nem szabadulhatok. Bontsd ki, jányka, e titoknak fátyolából homlokod, mert én addig el nem hagylak, míg le nem hull fátyolod. Jaj, de kell, kell mennem, bárha bizonytalanság kísér, úr a sors, hajlok szavára, ő parancsol, és nem kér. Elmegyek, de nem örökre. Majd, ha friss virágokat hint a tavasz fürteidre, dalnokod meglátogat. Én leszek az első fecske, mely ti hozzátok röpül, s minden reggel, minden este cseveg ablakot körül. Le a kertbe, a mezőre együtt járunk, ugyebár. S nézzük, jányka, a földvére, a patak, mi pezsgve jár. Nézzük majd a sok virágot, amit nyílnak kelyheik, s ha ezeket nyílni látod, szíved is tán megnyílik.